Krónikus, Szigeti Ferenc, Takács Tamás, Hölgyeink és Uraim.
azért, hogy ti nektek egy jó estétek legyen, illetve nekünk is, nem csak, hogy nem hétköznapi, hanem még soha nem dolgoztunk együtt szimfonikus zenekarral, pláne ilyen csodálatosan, mint a szólami szimfonikusok nagy tapsaként. Hiszen ezt a dalt még akkor írtuk, amikor ők születtek, de mi már akkor is tudtuk, hogy itt lesznek, tehát következik a dal. Senki lánya!
igénye előtte még sok dolgunk van nekünk, lányoknak és fiúknak, illetve férfiaknak és asszonyoknak. Sok-sok gyermeket kell nemzedünk, hogy a jövő időben is legyen közönsége a Kártágónak és a szolnoki szimbolikusoknak, tehát szaporodjatok és sokasodjatok, mondta az Úr! Keletré! Egy szerelmes dal következik Keletről! We'll be right back.
Thank you.
Mi az a hatalmas forradalom, ami a
például Szófi szimfonikus zenekari. A szimfonikus zenekar karmestere, Balogh Sándor! Itt keresünk, itt a földön, emberhez én túl életre vágtunk, a szívvel születjük, fényben és reményben jövünk fel, talán meg is akkor már. Mikor elindultunk egy napon, játszottunk mindent, mi eszünkbe jött, játszottunk jó, mi is jó személy. Soha nem adtuk fel a reményt, hogy egyszer eljött a lőzat, a szomorán szólt. Hosszú volt az útunk, tudtuk jól, hogy ér, mint én a zene, mi sem
Szóval minden ma este is ott a lépben, és az a címe, Requiem. Thank you.
tudjuk, hogy egy lehetőség a gyerekségnek. Kérem szépen, ilyen csodálatos kérdében komolyan mondanak általában még nem volt készült, komolyan mondom. És köszöntjük benneteket is, hogy itt a fiáraknál. Köszönjük szépen, államújtatok el. Csak ott van egy létszám, benneteket, úgyhogy majd csinálják, jó? Hát gyerekek, kicsit hallgatom. Egy ilyen csodálatos szimfonikus zenekar, amelyet megismerhetünk, és sajnos tegnap elmosta ez a csúnya vihar, így sajnos minden a filmszámmal, viszont benneteket fogadva itt vagyunk. Szeretném még egyszer megköszönni az 52 tagú szónoki szimfonikus zenekarnak, valóságos vezetésével hamarabb! Más, mint a csó!